Sziasztok! Beszéljünk az SN10 tesztrepülésről. Na szóval, SN10. Egyszer nézzük meg, mi is ez. Egy Super Heavy rakéta hátán fog fellövődni, és 120 méter a Super Heavy-vel együtt. Maga a Starship az 50 méter magas, és a Super Heavy pedig 70 méter magas. Két konfigurációja lesz a Starshipnek, az egyik az emberekre lesz tervezve, ez amit látok most a képernyőn, 1100 köbméter a payload, a másik pedig műholdak és más űrben tervezett dolgoknak a fellövésére. És akkor tekintsük meg egyszer az SN10-nek a repülését. 1 perces visszaszámlálásnál csatlakozunk a videóhoz. Ami előtt tovább megyünk, ki szeretném emelni nagyon, hogy ez egy sikeres repülés volt. Bármit olvastatok interneten, bármit hallottatok, hogy júj, felrobbant, júj, mekkora katasztrófa, nem az. Tökéletes teszt volt. 30 másodperc. Miért volt tökéletes teszt? Azért, mert nem a leszállásnak a tesztelése volt a lényeg, hanem a belly flop manővernek, tehát amikor visszafordul hasra, plusz az irányítása, amikor szabad esésben van. Tehát a hátsó két szárnyas, az első két szárnyal az irányítása az esésnek. És akkor nézzük meg a tesztet. 5, 4, 3, 2, 1, ignition. We have liftoff. All teams, triage alerts, please. Signal suffer. FC2, please prepare for section 35. OSC, FC1, LVN. Ezek, amiket hallottuk, ezek a kontrollüzenetek. Nem azt jelenti, hogy bar van. Starship 10 has liftoff. It's headed to 10 kilometers on its test flight from Boca Chica in Cameron County, Texas. Az eljárás hasonló lesz, mint az SN8 és az SN9-eshez, amit az élőadásban mutattunk már. Tehát úgy kb. 2 perc és egy pár másodpercnél az egyik rakéta ki lesz kapcsolva. Másképp engedjetek meg egy személyes megjegyzést, imádom ezt a dübörgő hangot. Igaz, ez a fémes szerkezet miatt van. Közelítünk a pillanathoz, amikor az egyik rakéta ki lesz kapcsolva. A kikapcsolás környékén jelentkező tűz teljesen normális. Coming up on T+2 minutes, we're getting ready to transition from 3 engines to 2 engines firing on Starship. We'll be shutting 1 engine off. That's intentional. Ők is kiemelik, hogy ez természetes, hogy az egyiket kikapcsolják. Itt van a kikapcsolás pillanata. És emelkedik tovább a Starship. Itt látható a belső kamerából, hogy csak 2 motor működik. Másképp nekem itt egy picikét gyanús, hogy a két tűznek különböző színe van. Nem tudom, hogy a kamera csalt-e, vagy ténylegesen volt valami probléma az egyik rakétával. De az a színkülönbség nem tűnik nekem normálisnak. De persze mi vagyok én csak egy rajongó vagyok, semmi más. A SpaceX még nem számolt be a kilövés óta a pontos eseményekről. Starship coming up on 8 kilometers altitude.
We're getting ready to shut down the second engine. This is intentional. 8 km magasban van, kikapcsolják a másik rakétát is. Most. Ez a tűz, amit láttok, ez teljesen normális. És akkor egy rakétával felemelkednek 10 kilométerre. És 10 kilométeres magasságban lebegni fog egy picit. Majd jön az a bizonyos belly flop manőver. Nem tudom, a belly flop manővernek van-e valami szép magyar kifejezése. Gyakorlatilag a Starship hasra fog fordulni, és szabad esésbe fog kezdeni. Okay, I'm going to come back up when we hit 10 kilometers right about in 3 seconds. Coming up on T plus 4 minutes, we're at 10 kilometers, we've gone into the hover, we're still being powered by the single Raptor engine. 10 km magasban a lebegés, amiről beszéltem, és figyeljétek, ahogy át fog fordulni hamarosan hasra, és nézzétek a szárnyaknak az irányítását, tehát hogyan mozognak. Ezek a szárnyak másképp érdekesség, a Tesla autónak a motorjával vannak mozgatva, elektronikus Tesla automotorok vannak benne. Láthatjátok, hogy a hátsó szárnyak hátra vannak feküdve teljesen, és kezdődik a szabadesés. Megint szárnyakat lehet figyelni, ahogy irányítják az egészet. T plus 4 minutes and 40 seconds. Starship has transitioned. It's flipped to the horizontal mode, beginning the descent back to the landing zone. Most igaz-e fontos az irányítás, mert a szabadesés közben úgy keressen a Starship, hogy a megfelelő helyre szálljon le. Tehát nem lehet az, hogy amikor visszafordul, majd normális pozícióban nagyon távol legyen, és akkor oda irányítjuk. Tehát éppen ezért mondom, ez egy nagyon-nagyon fontos művelet, és ez a tesztnek a lényege, ezt tesztelni, a szárnyak működését, a szabadesésnek a folyamatát, hogy mindent tudnak irányítani, minden rendben működik. Amikor visszafordul, meglátjátok, hogy 3 rakétát kapcsolnak be, tehát mind a 3-at, és utána nagyon-nagyon gyorsan kikapcsolnak 2-t. Nem tudom, a második kikapcsolása normális volt-e? Az első az biztos, hogy igen. Coming up on 5 minutes, 45 seconds. We're down below 2 kilometers. We're preparing to light 3 Raptor engines to begin the flip sequence. És akkor le fog szállni. On the landing pad in Boca Chica. Na már most itt lenne egy pár dolog, amire kell figyeljünk, de van egy ennél jobb kamera, amit mindjárt újra nézünk lassítva. Itt lehet látni, egyet pattan, ami nem teljesen egészséges. De a leszállás végre valahára sikeres volt, a Starship megállt megfelelő pozícióban. Most, hogy honnan jött pontosan a robbanás, egy pár percen belül jön a robbanás, nem fogjuk végigkövetni addig természetesen, hanem megnézzük direkt a robbanást, és oda kell figyeljünk egy pár apróságra. Először a leszállást nézzük meg még egyszer, lassítva, és nézzétek a lábakat, mindjárt kiemelem, hogy pontosan mit kell nézni, hol kell nézni. A lábakról annyit, hogy ezek tesztlábak. Ezeknek egy továbbfejlesztett változata jön az SN11-jel, vagy az SN15-tel, nem tudom még pontosan melyikkel, plusz egy teljesen újra tervezett lábrendszer fog jönni utána. Itt láthatjuk távolról, hogy milyen szép, amikor egyenesbe áll és leszáll. Másképp ennek a videónak a hosszú változatát az Everyday Astronaut YouTube csatornán meg tudjátok kapni. Minden lépés le van lassítva, minden van elemezve. A hang, amit hallottok, ez egy pár kilométerre, amit hallottak, akik filmezték. És nem kell megijedni, nem valós idejű a hang, hanem szinkronba volt hozva a képpel.
És akkor itt még egyszer közelről. A rakéta alján már most megfigyelhetitek a lábakat. De mondom, ismétlem, hogy a lábak teljesen újra lesznek tervezve. A madarak repülnek, őket nem zavarja annyira. És akkor most nyílnak ki a lábak. Egy pillanatra megállítom, ott van a láb, amit nagyon-nagyon kell figyelni. És nézzétek meg, ahogy lóg jobbra-balra, nem állt meg pozícióban. És 3 láb fix pozícióban van, és 3 láb nem sikerült, hogy megálljon. És szerintem ez is vezethetett a robbanáshoz, ugyanis rosszul állt meg a rakéta, rosszul feküdt hasra, amikor befejezte a leszállást, és egyes elméletek szerint, tehát mondom, SpaceX még hivatalosan nem mondta, de egyes elméletek szerint kompresszió történt, és megszakadt a valamelyik tartály. Itt nézzétek meg, lent már egy fekete füst keletkezik, és fent figyeljétek majd, hogy milyen a robbanáskor, hogy összemegy az egész. A robbanásból világosan látszik, hogy egy belső robbanás is történt. Tehát egyáltalán a rakétának, a szoknyájának az aljából jöttek ki a lángok, és arrafele terjedt a robbanás, nem pedig szétvette a rakétát. Ebből kiindulva belső robbanásról beszélünk, valamelyik tank engedett, valamelyik üzemanyagtank, a metántankra tippelnek, és ketté hasadt és felrobbant. Nagyon sok oka lehet, többek közt, ahogy mondtam, a lábak rosszul álltak, és ezért nem volt jó a landolás, meg egyet pattant is, ott megsérülhetett az egész. De nem ezek a végleges lábak. Tehát ezt hangsúlyozni szeretném, hogy a leszállás, ez csak egy bónusz volt, egyáltalán nem számítottak sikeres tesztre, de próbálják elérni, hogy amire aztán majd tényleg a végső lábakot tesztelik, addig már legyen kifinomulva az egész technika, amivel szállnak le. És gyakorlatilag ennyi. Remélem tetszett a kis elemzés. Hogyha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra. Jött egy olyan kérdés, hogy miért nem hirdettük időben, hogy élőbe fogjuk adni a SN10-nek a tesztjét. Megmondom nektek miért, mert egyszerűen nem lehet tudni. A SpaceX egy pár napra lefoglalja a területet, azt mondja, hogy utakot lezár meg minden, bizonyos periódusokra, és abba pár napban lesz valamikor, de nincsen pontos dátum, mint a rakétakilövéseknél, ezért non-stop kell kövessük, és ha valami történik, akkor majd hirtelen élőben jelenkezünk. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!